Most az utolsó pár percet egy kicsit lelassítottunk, megvárjuk a Melindát. Itt van. Az András tanácsára meg, hello, megvártuk a Melindát is. Köszönöm. És húzzuk egy kicsit 5:30, hogyha akar jönni. Próbálok. 5:30-asat próbálunk nyomni, de szerintem neked erős lesz, de ha gondolod, gyere velünk, de szerintem végén A belefogsz. végén megállok. Nem állok. Hogy érzed magad az első maraton 3,5 kilométerénél? Most még jól, köszönöm szépen. De meg megfűlt az órám a rohadt közel. Nálad most mennyi? 5:40? 5:40 az átlag tempó, igen. Akkor most viszont sajnos kicsit gyorsulunk kell, mert megváltunk a köt. Gyorsuljatok, én meg mögöttetek leszek. Majd a fordítóknál találkozunk. A Gelányi olyan elő van, hogy azt nem... De ő stafétát fut. De őzé váltunk. Ja. Akkor nem szóltam. Szia, te meg! Sütés jó elő van. A süti a Forrest Gumpon 3:15 körül, a süti meg 3:20 célidő körül. A Józsi elment. Mondtuk, hogy jöjjön velünk 5:30-al, de elment nagyon. Majd. Itt is volt egy kis nóta. Jó hangulat, nem? Igen. Levezzük egyelőre, majd a végén lesz az. Tudok házni.